Elég jó vagyok. Az önelfogadás útja. A modern világ gyors tempója, a szociális médiában tapasztalható ideálok és a társadalmi elvárások gyakran okoznak zavart az emberek önértékelésében. Az elég jó vagyok kérdése, bár egyszerűnek tűnik, sokszor mélyebb és komplexebb dilemmákat rejt magában. Miért érezzük úgy, hogy sosem vagyunk elég jók? Miért törekszünk folyamatosan arra, hogy megfeleljünk mások elvárásainak, miközben elfelejtjük önmagunkat? Hogyan építhetjük fel a pozitív gondolkodást, és hogyan válhatunk elég jókká nem csak mások számára, hanem saját magunknak is? A válaszok keresése nem csak az önértékelés, hanem a személyes fejlődés kulcsa is. A pozitív gondolkodás, a tudatos önelfogadás és a mentális rugalmasság mind olyan eszközök, amelyek segíthetnek abban, hogy az elég jó vagyok kérdésre úgy válaszoljunk, hogy valóban elhiggyük, igen, elég jók vagyunk, pontosan úgy, ahogy vagyunk. Az alábbiakban részletesen kifejtem a témát, és bemutatom azokat a lépéseket, amelyeken keresztül elérhetjük a pozitív gondolkodás átalakító erejét. Első, az önértékelés és a pozitív gondolkodás alapjai. Az önértékelés fogalma és jelentősége. Az önértékelés az a pszichológiai állapot, amely meghatározza, hogyan látjuk saját magunkat, és hogyan viszonyulunk a saját értékeinkhez. Az önértékelés szoros kapcsolatban áll az önbizalommal, és kihat a mindennapi döntéseinkre, a társas kapcsolatokra, sőt, még a munkánkhoz való hozzáállásunkra is. A pozitív önértékelés azt jelenti, hogy elfogadjuk magunkat, tisztában vagyunk az erősségeinkkel és gyengeségeinkkel, és képesek vagyunk megbecsülni a saját értékeinket. A pozitív gondolkodás akkor érkezik el igazán, ha az önértékelésünket a megfelelő alapokra helyezzük. Ha folyamatosan alábecsüljük magunkat, és úgy érezzük, hogy nem vagyunk elég jók, akkor ez a gondolkodásmód korlátozni fog minket a céljaink elérésében, és a boldogságunkra is hatással lesz. Az önértékelés javítása érdekében fontos, hogy felismerjük, hogy az értékünket nem a külső körülmények vagy mások véleménye határozza meg, hanem a saját belső erőink és tulajdonságaink. Miért érezzük azt, hogy nem vagyunk elég jók? Sokan szenvednek a nem vagyok elég jó érzésétől, ami gyakran társul a szorongással, a társadalmi elvárásokkal és a perfekcionizmusra való hajlammal. A kultúra, amelyben élünk, szinte minden szempontból a tökéletességre helyezi a hangsúlyt, és a hibákat, a kudarcokat vagy a gyengeségeket negatív fényben tünteti fel. A közösségi médiában az ideális életet, a sikeres karriert és a tökéletes családi életet láthatjuk folyamatosan, ami sokszor azt az érzést kelti, hogy mi nem vagyunk elég jók ahhoz, hogy ilyen szintre érjünk. A valódi kérdés azonban nem az, hogy elérhetjük-e a tökéletességet, hanem hogy hajlandóak vagyunk-e elfogadni saját magunkat, a hibáinkkal, gyengeségeinkkel együtt. Az önelfogadás és a pozitív gondolkodás nem azt jelenti, hogy mindent tökéletesen csinálunk, hanem azt, hogy képesek vagyunk tisztelni és szeretni magunkat még akkor is, ha nem vagyunk tökéletesek. Mi a pozitív gondolkodás, és hogyan alakíthatjuk át a gondolkodásunkat? A pozitív gondolkodás nem egy egyszerű motivációs szlogen, hanem egy hatékony eszköz, amely lehetővé teszi számunkra, hogy megváltoztassuk a gondolkodásmódunkat. A pozitív gondolkodás segít abban, hogy ne hagyjuk, hogy a negatív gondolatok és félelmek eluralkodjanak rajtunk, hanem inkább arra összpontosítsunk, amit elérhetünk, és hogy hogyan reagálhatunk a kihívásokra. Ahelyett, hogy a kudarcokat és a hibákat véglegesnek tekintjük, a pozitív gondolkodás arra ösztönöz, hogy tanuljunk belőlük, és tovább lépjünk előre. A pozitív gondolkodás egyik legfontosabb eleme az a képesség, hogy a negatív gondolatokat átformáljuk, és inkább a megoldásokra összpontosítsunk. Ha sikerül ezt a szemléletet elsajátítani, könnyebben találhatunk békét önmagunkkal, és képesek leszünk felismerni az értékeinket, ahelyett, hogy folytonosan összehasonlítanánk magunkat másokkal. Az önbizalom fejlesztése hogyan válj valóban elég jóvá? Hogyan építsük fel a saját önbizalmunkat? Az önbizalom a siker és boldogság kulcsa. Ha nem bízunk magunkban, akkor nehezen érhetjük el a céljainkat, mert folyamatosan kétségbe vonjuk a képességeinket.
Az önbizalom nem egy velünk született tulajdonság, hanem olyan képesség, amelyet meg kell tanulnunk és folyamatosan ápolnunk kell. Az önbizalom fejlesztéséhez az alábbiakban néhány hasznos stratégiát mutatok be. Önismeret és önelfogadás. Az első lépés az önbizalom fejlesztésében az, hogy tisztában legyünk a saját erősségeinkkel és gyengeségeinkkel. Az önelfogadás, amely azt jelenti, hogy szeretjük magunkat a hibáinkkal együtt, alapvetően segít a pozitív gondolkodás kialakításában. Célok kitűzése és teljesítése. Ha apró célokat tűzünk ki magunk elé, és sikeresen teljesítjük őket, akkor az megerősíti az önbizalmunkat. Fontos, hogy reális és elérhető célokat tűzzünk ki, majd ezeket fokozatosan valósítsuk meg. Pozitív megerősítés. Minden nap mondjunk magunknak pozitív kijelentéseket. Az önbizalom növelésének egyik leghatékonyabb módja az, hogy minden reggel és este ismételjük el, hogy elég jó vagyok és képes vagyok elérni a céljaimat. Kudarcból való tanulás. A hibák nem a végállomások, hanem tanulási lehetőségek. Ha kudarcot vallunk, fontos, hogy ahelyett, hogy elítélnénk magunkat, inkább azon gondolkodjunk, mit tanulhatunk a helyzetből, és hogyan fejlődhetünk tovább. Hogyan kezeljük a társadalmi nyomást? A társadalmi normák és elvárások gyakran arra késztetnek minket, hogy másokhoz hasonlítsuk magunkat. Az önértékelésünket gyakran más emberek véleménye határozza meg, ami fokozza a szorongást és a bizonytalanságot. A társadalmi nyomás különösen erőteljes lehet a közösségi médiában, ahol mindenki a legjobb oldalát mutatja, és az emberek gyakran érzik úgy, hogy nem elég jók, ha nem érik el az adott normát. Fontos, hogy felismerjük, hogy minden ember egyedi, és az élet nem verseny. A társadalmi elvárások és normák figyelmen kívül hagyása segíthet abban, hogy az önértékelésünk ne függjön mások véleményétől. Az önbizalom és a pozitív gondolkodás legfontosabb része az, hogy képesek legyünk saját magunk mércéje szerint értékelni magunkat. Harmadik. Hogyan dolgozzunk a belső kritikus hangunkkal? A belső kritikus hang megértése. Mindannyian rendelkezünk egy belső kritikus hanggal, amely az önmagunkkal kapcsolatos negatív gondolatokat generálja. Ez a hang sokszor élesebben és hangosabban szólal meg, amikor nem teljesítünk elég jól, vagy amikor valamilyen kihívás elé állít minket az élet. A belső kritikus hang gyakran mondja azt, hogy nem vagy elég jó, nem érdemled meg a sikert, vagy sosem leszel képes elérni a céljaidat. Azonban fontos felismerni, hogy ez a belső kritikus hang nem mindig tükrözi a valóságot. Valójában sokszor egy védekező mechanizmus, amely azt próbálja meg elérni, hogy elkerüljük a kudarcokat, a fájdalmat vagy a csalódást. Az ilyen negatív gondolatok és üzenetek nem csak a saját sikerünket akadályozzák, hanem jelentős hatással vannak az önértékelésünkre is. Hogyan változtathatjuk meg a belső beszédet? Az első lépés ahhoz, hogy megszelídítsük a belső kritikus hangot, az, hogy tudatosítsuk magunkban, hogy nem kell mindig elfogadnunk ezt a hangot. Az önmagunkkal való kapcsolat nem kell, hogy a bírálatokról szóljon. Képzeljük el, hogy a belső hangunk nem egy olyan személy, aki mindig kritizál minket, hanem inkább egy barát, aki segíteni akar a fejlődésünkben. Az önkritikát és a bírálatot helyettesíthetjük támogató, segítő és kedves beszéddel, amely építi az önbizalmunkat. Néhány hasznos technika a belső kritikus hang átformálásához. Tudatosság gyakorlása. Amikor észrevesszük a negatív gondolatokat, próbáljuk meg tudatosítani magunkban, hogy ezek csak gondolatok, és nem kell, hogy irányítsák az életünket. A tudatos jelenlét, mindfulness gyakorlása segíthet abban, hogy elengedjük ezeket a gondolatokat, anélkül, hogy hagynánk, hogy irányítsanak minket. Pozitív megerősítések alkalmazása. Minden nap ismételjünk magunknak pozitív, támogató gondolatokat, mint például, elég jó vagyok, becsülöm és tisztelem magam, minden nap fejlődök és egyre jobbá válok. Új perspektívák keresése. Ha a belső kritikus hang ismét felbukkan, próbáljunk meg más szemszögből ránézni a helyzetre. Mi az, amit tanulhatunk a helyzetből?
Hogyan fordíthatjuk meg a negatív gondolatokat olyan módon, hogy azok támogassák a fejlődésünket? A belső kritikussal való együttélés. Nem minden negatív gondolatot kell automatikusan elutasítanunk. Az egészséges önreflexió segíthet abban, hogy fejlődjünk, és felismerjük, ha valóban van mit változtatnunk. A belső kritikus hang akkor válik problémássá, ha túlhangsúlyozza a negatívumokat, és elnyomja a pozitív gondolatokat. Az a cél, hogy megtaláljuk az egyensúlyt, a kritikus hang helyett a támogató, konstruktív önbeszéd váljon a vezérelvünké. 4. Hogyan építsük fel a mentális rugalmasságot? A mentális rugalmasság azt jelenti, hogy képesek vagyunk alkalmazkodni a változó körülményekhez, megküzdeni a nehézségekkel, és megőrizni a pozitív hozzáállást még akkor is, ha az élet nem úgy alakul, ahogy terveztük. A mentális rugalmasság kulcsfontosságú ahhoz, hogy elérjük az önbizalom növelését és valóban elhiggyük, hogy elég jók vagyunk. Az alábbiakban bemutatok néhány technikát, amelyek segíthetnek a mentális rugalmasság fejlesztésében. A kudarcnak lehetőségként való értelmezése. A kudarcnak nem kell véglegesen elbátortalanítania minket. Ha képesek vagyunk a kudarcokat tanulási lehetőségként kezelni, akkor minden egyes bukás egy lépés a siker felé. A kudarcokkal való szembenézés során próbáljuk meg felismerni, hogy mit tanulhatunk a helyzetből, és hogyan használhatjuk fel ezt a tudást a jövőbeli helyzetekben. Rugalmas célkitűzés. Ha túl mereven ragaszkodunk egy célhoz, akkor könnyen csalódhatunk, ha valami közbejön, vagy ha nem haladunk olyan gyorsan, ahogy szerettük volna. A rugalmas célkitűzés azt jelenti, hogy hajlandóak vagyunk alkalmazkodni a körülményekhez, és ha szükséges, módosítani a céljainkat, de nem adjuk fel őket. A célokhoz való rugalmas hozzáállás segít abban, hogy ne érezzünk kudarcot, hanem inkább egy új lehetőséget. Öngondoskodás és stresszkezelés. A mentális rugalmasság kialakítása érdekében elengedhetetlen, hogy gondoskodjunk a mentális és érzelmi jólétünkről. A rendszeres mozgás, a meditáció, a kreatív tevékenységek és a pihenés mind hozzájárulnak a stressz csökkentéséhez, és segítenek abban, hogy jobban kezeljük a nehéz helyzeteket. Az öngondoskodás fontos része annak, hogy erős és rugalmas mentális állapotot alakítsunk ki. 5. Az önbecsülés fenntartása a mindennapi életben. Miután dolgoztunk a belső kritikus hangunkkal, felépítettük a pozitív gondolkodást, és fejlesztettük a mentális rugalmasságunkat, elérhetjük, hogy az önbecsülésünk folyamatosan erősödjön. Az önbecsülés fenntartása nem egy egyszeri feladat, hanem egy életmódbeli elköteleződés, amely minden nap megújul. Az alábbiakban néhány praktikus tanácsot adok, hogy hogyan őrizhetjük meg és építhetjük tovább az önbecsülésünket. Naplóírás. Minden este írjunk egy rövid naplót, amelyben összegyűjtjük a napi pozitív tapasztalatainkat és elért eredményeinket. Ez segít abban, hogy tudatosan fókuszáljunk a sikeres pillanatokra, és felismerjük, hogy nap mint nap fejlődünk. Hálás gondolkodás. Az önbecsülés erősítése érdekében gyakoroljunk hálát. Minden nap találjunk legalább 3 dolgot, amit megköszönhetünk az életünkben, legyen az apró dolog vagy nagyobb eredmény. A hála pozitív érzelmeket generál, és hozzájárul az általános elégedettség érzéséhez. Önelfogadás minden helyzetben. Az önelfogadás folyamatos gyakorlása segít abban, hogy ne hagyjuk, hogy a külső körülmények vagy mások véleménye befolyásolják önértékelésünket. Ha hibázunk vagy nehézségekbe ütközünk, tudjuk, hogy ez nem határozza meg, hogy elég jók vagyunk. Összegzésül. A pozitív gondolkodás tehát nem egy egyszerű elmélet vagy motivációs szlogen, hanem egy tudatos életmód, amely segít abban, hogy elfogadjuk és szeressük magunkat úgy, ahogy vagyunk. Ahogy folytatjuk ezt az utat, egyre könnyebben fogjuk felismerni, elég jók vagyunk, és megérdemeljük a boldogságot, a sikert és az elégedettséget.